A Bonyhádi Gondozási Központ munkatársai végzik a völgységi településeken az önkormányzatok számára kötelezően ellátandó szociális feladatokat. Az önkormányzatok társulásának ülésén hoztak döntést a szervezeti és működési szabályzat átalakításáról, lévén 4 új település csatlakozott a szolgáltatásokat igénybevevők köréhez. Sebestyén Orsolya, a gondozási központ vezetője azt mondja, a koronavírus járvány miatt nehezebb a feladatok ellátása. 25 településen vagyunk jelen, 25 település vezetője dönt az intézmény dolgairól annak tekintetében. Azt mondhatom, hogy nagyon jó az együttműködés a települések vezetőivel, hiszen mindegyikünknek a célja ugyanaz, az időseknek az ellátása, maximálisan elvégezni a ránk bízott feladatokat. Ebben nagyon nagy partnerek a településvezetők, nagyon jó kommunikációval bírnak felénk, nagyon hamar, gyorsan adják le a jelzéseket, és így nagyon gyorsan tudunk reagálni a felmerülő problémákra. Még újfajta feladatokat rónk rá ránk az élet, például, hogy nagyon súlyos betegek kórházakból kikerülnek, és nekünk kell ellátni őket. Egy gondozónő kevés sokszor az ellátására, így közös munkavégzést kell végezniük többeknek együtt. A koronavírus helyzetében az állandó fertőtlenítés, a maximális megfelelés az ANTS által előírt szabályoknak, ennek a betartása, betartatása nagyon kemény feladatot ró ránk. A völgységben eddig 60 munkatárs segített a rászorulókon, ám az új önkormányzatok csatlakozásával ez a létszám kevésnek tűnik. Segítség lehetne, ha önként vállalkozók részt vehetnének az ápolásban, ám ezt az előírások tiltják. Január 1-től 63,5 főre emelkedik a dolgozói létszámunk, hiszen 4 település csatlakozott hozzánk, házi segítségnyújtás, illetve jelzőrendszeres házi segítségnyújtás tekintetében. Mindenféleképpen a házi segítségnyújtás a dominánsabb szakfeladat. A településeken nem csak az idős ellátásban vagyunk jelen, hiszen az alapellátás részét képezi a családsegítés is, illetve az oktatási nevelési intézményekben az iskolai szociális munkát is mi végezzük el. Mindig jó, hogyha van egy szakember, és ehhez még párosul egy nagyon jó gondolkodású településvezetés, az nagyon nagy előnyt jelent számunkra. Szakemberhiánnyal küzdünk, mint minden intézmény, nálunk is ez egy felmerülő probléma. Nagyon kevés diák végez ezen a szakfeladaton, ezen a szakterületen, aki megvégez, inkább a külföldi munkavégzést vállalja. A gondozási központ folyamatosan szervez kreditpontos képzéseket annak érdekében, hogy a völgységben szakszerű ellátásban részesüljenek a szociálisan rászorulók. Ugyanakkor, mondja Sebestyén Orsolya, a dolgozók kiégésének veszélyét is meg kell előzni, így folyamatosan szupervíziókra van szükség.